quite good at sneaking about. You'll see. When the war is over, goblins will rule over wizards and... Revelio. Imperial. Meguntam. One less shield, it was pitiful. You won't survive this, my young friend. You won't get away with that. Imádok dobálózni. Na. Szegény. How dare you use that spell on me? Milyen aranyos volt. How dare you use that spell on me? Revelio. Jó, potit nem tudunk többet felvenni. Ahhoz még nem ég a tűz, de az ajtó már néz. A piros fénykart hiányzik lassan. Van, ahol be kell gyújtanunk tüzet. Utána tudom meghúzni ezt a kart. És gondolom indul be ez a lift. Aha. De várjál, az nem a... Nem ez az igazi útvonal, mert másik irányba mutatott a sárga. Revelio. És hol vagyok? Ó, lehet, hogy ez a kijárat? De nem, mert itt van egy láda. Aloha Mora. Revelio. Kesztyű. Ó, a dodókacsás statue-t is megkaptam. Zsír. Ez lesz a kijárat. Aha, jó, akkor most már visszafordulhatunk. Nem tudom, hogy a barátomat lehagytam-e, vagy sem. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain.
Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Revelio. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Tehát egy óriási fúrót akarnak építeni. Most mégse erre, bazeg? Most már dönts már el. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Jó. Na nagyon szuper, akkor megtudtuk, hogy a goblinok egy óriás fúrót... Gondolom, most vagy azért, hogy a Hogwarts alá befúrjanak, vagy alapvetően ugye azzal akarják kutatni azt a fajta piros mágiát, mint amit már egyet láttunk. It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. They're building enormous drills. We found their plans. De Luxot szerintem... must be searching for the repositories. Szerintem mind a kettőre ugyanolyan. You are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you Nem, már átüt a hajam a Ranrock's views, kapucnin. then why are you helping me? Nem mondanám, hogy csak PS-re éri meg az exkluzív része So I was miatt. surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research. De mondjuk most már She was studying something. szerintem a Deluxe-nak a legnagyobb előnye az volt, hogy korábban játszhattál vele, mint a pénteki megjelenés. Most már lehet, hogy nem érdekes. I thought she would react with fear or disdain. But instead Most már lehet, she hogy did a simát something I will érdemes never venni. forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. Na mi lehetett az She akkor? wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Ajaj. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know.
After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gok, for telling me this. És ő akkor szállt ki ebből az egészből. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. Ó, tehát még annál is nagyobbat akar today építeni. worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. Majd én megállítom azt a nagy háborút. Watch for my owl. Na, őnek is várni kell a bagjára, de az előbb azt mondtátok, hogy nekem már van bagyos levelem. És Sebastiántól várok levelet, hogy folytathassuk a sötét varázslatok tanulását. An enemy under your control with Imperio curses other targets with each successive... Oh! Aha, tehát az impériós targetem az minden egyes ütésével elátkozza a többi enemit. Ó, és tudjátok, hogy miért nem átkoztam meg senkit a Crucio után az autóataka? Mert nem tanultam meg. Na, ez fontos. Én megkerestük a különbséget, hogy vajon miért nem működik. Ezt a 3-at nem tanuljuk meg. Itt ez a védekezésre van ez a 3, az annyira nem érdekes. Ezek egyáltalán nem, ezek a potionöket, meg az egyéb potionöket, meg a virágokat buffolják, azt hagyjuk. A stealthbe amúgy érdekes lehet egyébként az, hogy nehezebben vegyenek észre, meg gyorsabban futkározzak. De a Dark Art fontosabb. Na, ez kell, figyeljétek! Ha elkasztolom az Avid vagy Avid AKADEVLát, minden egyes target meghal, aki el van átkozva. Na az! Na az kell nekünk. Először akkor tanuljuk meg azt, hogy a Crucio után projectile, a következő szintlépésnél megtanuljuk azt, hogy az átvett target is curse-öljön, és utána én az Avada-Kedavrával mindenkit megölök, akin curse van. Ehhez hozzátartozik az, hogy úgy kell összerakni a spellt, hogy akkor igazából a lefegyverzéssel curse-ölök. Az Imperium Arresto Momentummal is curse-ölök, de akkor már inkább azt csinálnám, hogy lefegyverzés, és a bombarda ide. Így. Így. És az Avada-Kedavrát azt majd valamelyik másik oldalra fogjuk tenni, mert az lesz a cél, hogy egyik curse, másik curse, lefegyverzés az is curse-öl, a robbanással ugye damage-elek, és amikor már mindenki curse-ölve van, akkor fogom, átváltok és elkasztolom majd a abrakadabrát. És konkrétan mindenki meghal. Johnny Hero, nagyon szépen köszönöm a Kornak ajándékozott szubot. I believe my next broom
broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spintwitches as soon as you can. Oh. Söprű upgrade. És ráadásul itt van másik sidequest is. Metaizon. Hát egyébként igen, tehát most gondolj bele, hogyha vannak ott csomóan, elátkozom, abrakadabra, és mindenki meghal. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Na, meg is van a broom upgrade. Ez 31-esen jobb, mint ami rajtam van. Ez hogy lehet? Na, állj. Thanks for stopping by. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. Voldemort büszke lenne. You like me to report back Voldemort a csicskám lenne. Viccelsz? Én loptam el az orrát, így oda mentem, és így hopp. Egyik körsz, másik körsz, Avid papa öldökölsz. Szép, Dani. Szép. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. They don't scare me. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. Nézzük csak itt a ruhákat. Most várjál. A 33-as, az a kesztyű. Jó, a kesztyűből eladhatunk mindent. Maszkom nincsen. Kalapkából, mondjuk 33-as. Sál. Na itt ez az érdekes. 33-as dupla upgrade-elt sál. És ez a 31-es, ez jobb nála. A picsa vigyel. Nem baj, akkor is a 33-as marad rajtam. Meeting. What are we looking for today? Akkor is eladom. Kivéve az engréveket, azokat nem. Na, lila, az nem kell. Csak a legendaryt tartjuk meg. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Jó, és elméletileg itt láttam még egy sidequestet. Az pedig bent van a fogadóba. Perhaps I could test out my new upgrade on the way. Na, az előrendelői az animált. Ez. Bár mondjuk most lehet, hogy ez jobban illene hozzánk, tekintettel arra, hogy sötét varázslósok vagyunk. Persze, azt azonnal megkapod a kinézetet, hogyha megszerzed. Mehetünk így. Nem, ezt a maszkot, ezt annyira nem szerettétek. És ugye van egy animált kalapka is, ugye ez az, ami hozzá tartozik.
Ez is ugye a deluxe-os verzióé. Kesztyűből nem tudom, van-e animált. Szerintem abból nincs. Oh, I do hope Mary and her neighbours aren't Na, home. ő vele mi Excuse van? me, sir. Are you all right? Just barely. But I don't want to trouble a student with my woes. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm not so sure. Name's Crispin Dunn, by the way. I trade in the surrounding hamlets. Do the most business in Arranshire. A lovely little hamlet. Just stunning gardens. Just the other day, the Daily Prophet ran an article on its scenic hedgerows. Actually, before I go on, I should ask. Are you afraid of spiders? Félek-e a pókoktól? Erre most őszintén kell válaszolnom? Spiders don't bother me at all. You'd be impressed by how many I've dispatched lately. Lucky you. The hamlet's overrun with the vile things, and they're acting abnormally aggressively. I'm concerned about my customers, of course, but it appears that most of the hamlet's residents fled to safety. Igen, itt a bait kellett volna mondani. I haven't heard from her and I fear Akkor lehet, hogy meg se she's trapped kapom a in her cottage. questet. Understandable, but why don't you check on her yourself? I would, but I have a crippling fear of the eight-legged beasts, which I, unlike you, seem incapable of conquering. I don't know what to do. Can you think of anyone who can help Mary? Hát, majd én I'll try my very segítek. best, Mr. Dunn. Please do. If you can think of anyone that may be brave enough to help, I'd appreciate it. Thank you. They'll find Arranshire southeast of Hogsmeade, just below the train station. Tangled Web. Ó, de jó. Ja. Oké, a World Map-en azt mondja, hogy van ilyen fekete... Az azt jelenti, hogy jelent meg valahol? Mert most a Hogsmeade-en nincs fekete, viszont a Hogwartson azt mondja, hogy van fekete. Aha, nézzétek csak! Akkor ez így működik. Tehát akkor innen láthatom, hogyha valahol poppolt föl quest, hogy ott akkor fekete a zászló. Now what am I supposed to do? Evangeline Bardsley. Pardon me, is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. A duo. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck. Ha női karakterrel indult valaki, akkor annak vannak ilyen jópofa szoknyái. Perhaps I could help put the bells back up. Really? Meg gondolom, mini szoknyát annyira nem aggatnak a The bells are karakterekre. in the bell tower just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. I imagine the bells are just inside in the... Kíváncsi vagyok, most már akkor fölvesszük a questeket. Ott is van egy fekete. Na most kiderül. Térdigérő meg bokáigérő van. Szerencsétlenek. Na figyeljetek. Állítólag ő a Summoner kortmester. Charlotte Morrison. Are you here for someone as court? That I am. Don't expect to be as lucky here as you were in Crossed Wands. Speaking of which, care to play a match? Of course, Charlotte. Then may the best summoner win. Így van. Győzzön a jobbik, azaz én.
Oda rizikós behúzni, mert ha magára húzza az a visszalökő... Precisely as planned. Precisely as planned? Na jó van. Figyeld! Ne! Oh, oh. Such grace. Kussoljál! Yes. Accio. Nem szabadott volna annyira lelöknie. Igen, ez ügyes volt, de ezt ugye én most... ezt most eliminálom. Precisely as planned. Kussoljál már te. Sting me with a billywig. I'll never top that. Accio. Azért, mert egy lúzer vagy. Az a baj, hogy nekem egy darab 50-esen van. Kell még egy 50-est húznom. Mondjuk így is jó vagyok. Nice technique. Well, you Sting me with the billywig. Még így is, hogy hibáztam, és egyel kevesebb golyóm volt. Még így is. I'm not too proud to admit when I've lost. Where did you learn to play like that? Így születtem. I play by intuition. I play by intuition, natural skill and all that. That's been my strategy. I suppose it only gets you so far, though. Well, you've only one opponent left now. Még I van wouldn't egy. say more than that, but let's just say he's the best for a reason. Jó van. Nem lehetne, hogy így azonnal elém járuljon? Ne kelljen már várnom rá. Jó, eltűnt az összes fekete. Viszont még a Hogwarts mapnél mutat mégis feketét. Ja, azért, mert hogy itt van ez. Nem tudom, hogy az van-e a legközelebb hozzá. Igen, sokat játszottam a golyóimmal, ezért tökéletesen tudom őket kezelni. Mennyire kell húzni, mikor kell húzni. Hát nem hiszem, hogy a legközelebbi spotot választottam ki hozzá, de jó lesz. Hogy tudtam... Hogy tudtam ennyire másikat? Mi? Elnézést, rossz a GPS-em. Hát itt már áll a karácsonyfa. Kellemetlen. Na, a fantasztikus 4-es harmadikjával beszélünk megint. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait,
Is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Az érdekes lesz Unfortunately, akkor. this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Ez így azért izgi. És a durva az, hogy nem is lőttem mellé azzal a gondolattal, hogy a Hogwarts alá akarják beásni magukat. Megyünk egy kicsit másfele is. Amint popoltak fel sidequestek, ugye pörgetjük azokat is. I'd best keep an eye out for spiders. Ó, jaj, ennyire. Levioso! Accio! Descendo! They're even more aggressive than I'd expected. Bombard! Imperial! Bombard! Protego! Expelliarmus! Bombarda! Nem, most ez hova tűnt? Halló? Ja. Expelliarmus! 71/100. Surely that's the last of them. The Absconder assassin. A remarkable thing you did there, to say the least. Revelio. Hoppá. We should speak with Mr. Bickle's friends. Bombarda. Throwing my mother's eye. Confringo. And we will devise a plan. Search-en is lehet, de bele lehet lőni. Breeding these things in her cellar. That means there are more underground. I'll need to destroy every last spider in that cellar if this is to end. Ez az, Poppy! Poppy is küldött üzenetet. Poppyval akarok először. Ő még nem tudja, hogy depúzó mester lettem. If this is where Mary bred the spiders, they're not here now. Revelio. This isn't a good sign. Ajaj. These spiders have gone somewhere. Oh. A ladder. As a search for the nest. This leads. I'd best be ready for whatever I may find down there. Exact. I need to find and destroy all of these before the situation gets even worse. Revelio. Igen. Őket előbb kell elpoppolni. That's one exact destroyed. I should get the rest. Mint hogy kijöjjenek belőle bármi a pécsába. Imperial. Crucial. Expelliarmus. Bombarda. Protego. Expelliarmus. Crucio. Imperial. Good. 8 legs is simply too many.
8 legs is simply too many. Confringo. Revelio. Ajaj. Levioso. Accio. Confringo. Descendo. Mennyivel unalmasabb, hogyha a tiltott varázslatokat nem használom? Revelio. Mi ez a zene? Menj már! Confringo. Levioso. Accio. Descendo. Half finished, but I need to destroy all of the exacts. Levioso. Confringo. De mondjuk lehet, hogy nem égek el a pokol tűzén, amikor majd esetleg élhúzom a rövidebbet. Levioso. Descendo. Accio. Confringo. Ja, húzzál lefele. Revelio. Confringo. This is definitely going to anger your parents. Áll a jó égnek. Ezzel csak fölidegesítem a szülőket. Jó. She was breeding the spiders. Revelio. Oké. Confringo. Ezt innen nem lehet lootolni. Revelio. Levioso. Descendo. 10 XP-k. Ennél tényleg jobban megéri akkor állatokat elkapni. Confringo. I hate to think that they see me, but I don't see them. Figyelj, ilyeneken ne agyalj. Ha te nem látod őket, ők se látnak téged. Alapszabály. Revelio. Confringo. Crucio. Imperial. Expelliarmus. Bombard. Levioso. Confringo. Cursed fiends. Accio. Descendo. Talpra esett. Confringo. Can't let you harm Aranshire any more than you already have. Revelio. Jó, itt már nincsen semmi több. Confringo. Revelio. Mindig miután lootolok, akkor találnak meg engem. Nagyon jók egyébként a zenék is a játékban, folyamatosan, ahogy mész, ugye. Egyik helyről a másikra. Annyira jól eltalálják, hogy milyen stílus illik oda. Tudom, hogy mit akartam. Az odahúzás, oké. De inkább így.
Viszont jól gondolom, hogy én most eltévedtem? Nem látom át, hogy hol kéne lemennem. Jó, hogy itt nem voltam még. Ó, bazd meg. Így. Na, ha nagy mob jön, akkor megéri elpoppintani azt a bizonyos piros potit. Oké, meg volt akkor a mamma. Másodjára néztél rá a Discordra? Igen, ilyenkor nem tudom, hogy miért csipog. Oh, wait. That's the last one. And she's angry. Oké, ő mérges. Nightmares for the rest of my life after that. Confringo, Accio, Incendio. Ez így nem is volt annyira vészes. Incendio, Confringo. Accio. Confringo. Sokkal gyorsabban. There's a victory that came on too soon. Sokkal gyorsabban meghalt, pedig most nem is buffoltam magamat. Revelio. Igen, lehet, hogy nem kellett volna fel-upgrade-elni az összes gíremet, mert így túl erősek vagyunk. Level 15-ös a küldi. Ahhoz képest level 35-ös volt a boss, tehát maradjunk annyival, hogy azért nem a 15-ös boss rakta be mellém, mert pirossal volt írva az ő száma, tehát magasabb szintű volt, mint én. Revelio. Unlimited power. Igen. Return to the Crispin Dunne. Azt hiszem erre. Mindegyik gépen megy a DC, de mindegyiknél le volt némítva. Mindegy. Legalább tudjátok egymást szivatni, hogyha nekem írtok. Akkor így fog csipogni. Na, kijutottunk! Kijutottunk, viszont Poppyval kellene majd beszélni. Gondolom, miután ezt a küldit leadom. Seems a pleasant enough little place. De várjál már. De az meg ez valahogy totál máshova mutat. Levente, köszönöm szépen a 16. hónapot. Köszi. Nézzük, ez egy új terület volt, ahol voltunk? Nem. Itt lesz majd az új terület, de még mindig nem jöttünk át oda.
Nem tudom, hogy mikor hova kapcsol. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. De lehet. Ja, a szintet is léptem. Most már lehet majd 34-es, de most szerintem már a végéig nem fogok venni új gírt. Majd amikor 40-es szinten leszünk. Most fölösleges folyamatosan erősödnöm. Így is bazi erősek vagyunk. Poor Mary. Fighting for the hamlet to the bitter end, no doubt. A noble sacrifice. She truly was a remarkable woman. Remarkable. She didn't deserve this. Few do. I am sorry about your friend. But you'll be relieved to know that I cleared out the spiders. It's safe to return now. You? You cleared out the spiders? I can't believe it, but I'm certainly relieved. I imagine the first order of business will be to help the hamlet rebuild. I suppose I have nothing to fear from dead spiders. Igen, most már bemehetsz. That's the spirit. I wish you the best of luck. Thank you again for all you've done. I shall keep you apprised of the hamlet's rebuilding. Glad I could be of help, and I look forward to visiting your shop the next time I'm in Arranshire. Na, és majd lesz egy shopja is, amit meg tudunk... kaptunk egy polcot otthonra. Az menő. De nézzünk körül. Tehát a questeknél az alohomórás az nem. Bejött ez. Aztán jött egy music roomos. Poppyval és Natival lehetne Hogsmeade-nél beszélgetni. A main quest az pedig professzor... Amúgy pedig nézd meg, mi az, hogy 15-ös, 23-as szintű a main questem. Most ezt jól gondolom, hogy a main quest is 40-es szintig megy? Mert akkor azt hiszem még egy pár quest hátra van így a játékból. De akkor menjünk, nézzük meg, hogy mondjuk ezután mit kapunk. De bazd meg, ez már megint bazi távol van attól a ponttól, ahova mennem kell. Hogy lehet ezt normálisan belőni? Bármikor kattintok benne, valahogy sosem tudom eltalálni, hogy melyik az, ami mellette van. Mindig 600 kilométereket kell sétálnom. Mondjuk 58 méterre vagyok tőle, de biztos vagyok benne, hogy egy 72 darab lépcsőzés azért lesz benne. És a slusszpoén az lesz, hogy mikor odaérek, lesz mellette egy pont. Na, ez például. Tehát, hogy ez mellette lett volna, vagy hát közelebb. Majd fölmegyek, és még ott is lesz egy. Nézd meg, ott van már. Ez is közelebb lett volna. Azzal mi a pöcsön van ott? Ó, ez működik így is. Király! Aloha Mora. És kellett volna mozdítani? Oh, legendary unidentified. Tudjátok, mi az, amit sajnálok egyébként? Hogy ebben a játékban nincsen olyan stash, amiben ki tudsz pakolni. Tehát ha most folyamatosan ilyen legendary engraveket fogok kapni, egy idő után muszáj leszek kinyitni, mert nem fog elférni semmi a táskámban, és nem is tudom kirakni sehova. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And
I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Na, menjünk az új triára. It's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. Ó, kapok egy polyjuice-t. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come. Never. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall nekem egy explain kicsit gyanús. Tehát ez a professzor Fig egyre gyanúsabb. How do you feel? Mondjuk ez a ruha menő. Incredible. I won't forget that taste anytime Szia, soon. Tivit. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. Okay. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Tehát Professor. most időt nyert I nekünk, suppose jó? we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house. Nagyon jó. Oké, amúgy ez a ruha, ez jól néz ki. Na, beszélnünk kell Kogavával, és megszereznünk a kódot. Az Isten bassz. I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, Istenem. sir. Én döntöm el, hogy mi a legjobb. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Add ide most. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. You call that a shine on those boots? Do better. Mi lenne amúgy, hogyha el is mondtam volna neki, hogy adja oda nekem? Majd a átalakulásom után. Igen, egy jó viagrániumot adhat. If you must speak with me, consult my secretaries or... Professor Black. Na. How are you, sir? Hagyjál békén, ne nyalizzál. Greetings. I mean, out of my way, children. Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. Igen. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch.
I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? Silly game. You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. That would be unwise. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. What did we do to deserve him as a headmaster? When I witnessed the passes for magic in these halls, Nem igazán kedvelnek engem, úgy érzem. Simply mourn for the future of the wizarding world. Szerintem a legkellemetlenebb szituációba fogok. Ez az fél. Én azt szeretném, hogy amikor a normál formámban vagyok, akkor is ugyanígy féljenek tőlem. Úristen, itt jön Avid, aki az összes sötét mágiát tudja. Az anyámat, de jó, hogy te is velem akarsz beszélni. Professor Weasley, how delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Le fogunk bukni. He's handling secret ministry matters. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Én nem hiszem el, hogy nem buktunk még le. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. Igen, ezt akartam mondani, hogy ugye nyilván úgy fogalmazunk. Oh, wow. That ought to give Professor Fig some breathing room. Nice. Scrope's as hard a worker as any house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Hunafüled. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. You dare question me? How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Ezt tudjátok? Mi a Black Family-nek a mottója? It's to do with strength, it's to do with family's reign, it's to do with purity of blood. Na, ezt vajon valaki tudja? Purity of blood? Harmadik? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Teljesen jól mondtam, this úgy. conversation with me or anyone else. Of course, sir.
Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Amúgy teljesen jól mondta franciául, és még rám is befögött. Nagyon jó. Attention, students! I hereby decree that the great hall be forthwith Hide as the decorated polyjuice. in the elegant banners Futás, of futás, futás. Ravenclaw. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Bocsánat, bocsánat, el kell bújni, el kell bújni. It's wearing off. Fig was right. Ja, én franciául is tanultam. Jó, nagyon szuper. Revelio. Alohomora. Hopp, ott van. Így. Lópikula. Confringo. Köfi. Revelio. Ó, itt ezt a szekrényt már kinyitottuk. Na nézzük. Na most le kéne... Nem, pont, hogy föl kéne mennem. Úristen, hát annak a környékén meg nincs is izé. Te jó ég!